Az Eötvös Károly Intézet az irányelveiben úgy fogalmaz, hogy a politikának, azaz a közügyekkel való foglalkozásnak mindenképpen helye kell legyen az egyetemi életben. Viszont a pártpolitikának, amely ennek a politika fogalomnak egy részhalmaza, annak csak korlátozott mértékben van helye. Azt lehet mondani, hogy ott, ahol a hatalom megszerzése, megtartása, a hatalomból származó pénzekkel kapcsolatos döntések merülnek fel, az a típusú pártpolitika, az talán az, amit könnyen körül tudunk határolni, és minden egyéb, ami közélettel, értékekkel, közügyekkel, közpénzekkel, közerkölccsel kapcsolatos, az tágabb értelemben a politika. Hát, hogyha szerintem minden abból indul ki, hogy hogyan tudjuk ezt a kettőt megkülönböztetni egymástól, de azt is mondanám azért, hogy nagyon eset specifikus ez, tehát hogy esetről esetre érdemes eldönteni. Nagyon keveset lehet mondani általában arról, hogy mindenféle ügy nélkül, hogy mi a különbség a kétféle politikai fogalom között. Az viszont ennél sokkal fontosabb, hogy pozitív értelemben a politikai érvelés, a politikai értékek, a politikai viták, azok megjelenhessenek az egyetemen, sőt azt hiszem az oktatásban általában. Az egyetemen végképpen nagyon fontos, hogy az értékátadási folyamatok, a vitakultúra, az érvelés módjai tekintetében, a közügyekhez való hozzáférés és érdeklődés, általában a motiváció tekintetében legyen egy stimuláló szerepe a politikának, a közügyekkel való foglalkozás értelmében. Ugye éppen az a nagy probléma, nem csak Magyarországon, de mondjuk a posztkommunista államokban erősen, hogy a hallgatók apolitikusok, nem érdekli őket a politika, bármit el tudnak hinni egy politikai figurának, bármilyen ügy lényegében lenyomható a torkukon. Azt mondanám nagyon röviden, hogy végtelenek, és a végtelen, tájékozatlan állampolgár abszolút veszélyes a demokrácia stabilitása szempontjából. Tehát az utolsó pont az oktatásban az egyetem, amikor azt kívánjuk az egyetemistától, hogy legyen véleménye, legyen határozott karaktere annak, amit mond, szakmai kérdésekben, és a szakmai kérdéseket nagyon nehéz elválasztani a politikai kérdésektől, hogyha a politikát a közpolitika értelmében gondoljuk, tehát a közügyekhez való hozzáférés vagy vélemény tekintetében. Bár az egyetemen olyan környezetet teremtünk, ami azt mutatja, hogy lehet instrumentalizálni a te politikai akaratodat, az értékválasztásaidat, az erkölcsi döntéseidet, be kell vinni egy intézménybe, és érvényt kell neki szerezni, és azon kívül semmi más nincs. Miközben az egyetem nagyjából az utolsó életkori szakasz, meg pont, meg egy ilyen speciális hely, ahol az embernek a világnézete még fejlődhet, változhat, tágulhat, érdemben megtanulhat dolgokat, akkor pont ezen a helyen, ezen a létfontosságú ponton csapjuk le ezt a kérdést, és vesszük el annak a lehetőségét, hogy az ember a mostani rossz, érdemtelen, érdektelen machiavellista politikával szemben valami mást megtanuljon, kipróbáljon, beletanuljon. És ezért gondolom azt nem pusztán ilyen egysíkú elvi alapon, hanem emiatt, tehát elsősorban szocializációs kérdésként gondolom azt, hogy a pártpolitikának semmi keresnivalója a felsőoktatási intézményekben. Jó. Én erre úgy szoktam általában gondolni, hogy ugye a politika az egy ilyen gyűjtő fogalom, és annak egy rész halmaza a pártpolitika. Tehát az, hogy vannak pártok, amelyek formálisan is föllépnek és képviselnek választópolgárokat, az egy része a politikai tevékenységnek. Magyarországon részben azért ennyire toxikus, mérgezett a közélet, mert hogy a politikát egy az egyben a pártpolitikával azonosítjuk, már pedig csak az egy szűk szelete. Tehát ez ugye olyasmi, mintha mondjuk a zenét azt így mondjuk Justin Bieberre és nem tudom, Miley Cyrusra korlátoznánk, nem azért, mert egyébként lehetne velük azonosulni sokaknak, de még többeknek még azért eléggé nehéz, tehát akkor nagyon nagy gondba lennénk, hogyha ők mondom,
lennének az egyedüli kínálat a palettán. Magyarországon ugye ez is a baj a politikával, hogy nagyon szűkös a kínálat, tehát hogy a pártok azok alapvetően nem ideológiai, elvi alapon politizálnak, hanem ilyen különböző kényszerek mentén próbálnak lavírozni, amelyeket részben ők határoznak meg, vagy ők vélik, hogy határozzák meg azokat, másrészt meg a környezethez próbálnak ilyen módon alkalmazkodni. Tehát az nagyon fontos szerintem, hogy ezt a fajta különbségtételt ezt meg tudjuk tenni, mert itt kezdődik a közéletnek az a fajta megtisztulása, szerintem, ami lehetővé teszi azt, hogy sokféle vélemény tudjon megjelenni, vagy többféle vélemény tudjon megjelenni, mint amennyi most megjelenik. És főként az, hogy az emberek ne érezzék azt, hogy el vannak idegenedve a politikától, és nem csak, hogy el vannak idegenedve a politikától, hanem ráadásul még el is tolják maguktól a politikát. Az irányelvekben kifejtjük, hogy az irányelvek szempontjából legalábbis mindenképpen pártpolitikának tekinthető a politikai párt melletti vagy az elleni mozgósítás, illetve a párt tevékenységét népszerűsítő egyéb magatartásforma. Így módon nyilván következtethetünk arra is, hogy pártpolitikusnak tekinthető-e egy olyan meghívott vendég, mondjuk egy közgazdász vagy egy jogász egy adott témában, akit ugyan nem pártpolitikusi minőségében hívnak meg, de nyilvánvalóan köztudott róla, hogy ilyen tisztséget visel. Kérdés az, hogy az egyetemnek ezzel kapcsolatban van-e valami fajta egyéb kötelezettsége? Én nem is nagyon gondolnám, hogy mereven kéne követni azt az elvet, hogy akkor hívjuk meg a másik oldalt, és ugyanolyan számban, ugyanolyan körülmények között. Nyilván az egyik lehetőség ez, tehát hogy ne legyen egy oldalú. De történetesen mondjuk van egy gazdasági probléma, és meghívnak egy ellenzéki politikust, aki gazdasághoz ért, hogy mondja el a véleményét. Ez önmagában nem probléma, és nem feltétlenül kell rögtön egy kormánypolitikust is meghívni mellé aznap vagy másnap. Azonban nyilván értelmesebb felvetés az, hogy jöjjenek és vitatkozzanak. Tehát hívjuk mind a kettőt, és próbáljunk meg egy térben, egy helyen, egy időben vitát rendezni. Abban a hallgató sokkal többet profitálhat, mint egy ilyen politikusi monológból, vagy egy politikus egyetemi hallgató találkozásból. Ugye a politikai tevékenység természete az, hogy vitatkoznak, konszenzust kötnek, megmaradnak a vitapontok. Ezt tegyék meg ott helyben, ebből tanulhatna a hallgató, hogy hogyan lehet vitatkozni egy demokratikus politikai kultúrában. Nyilván nem lehet olyan politikus meghívni, akinek a véleménye az előbb elmondottak szempontjából nyíltan szemben áll azzal, amit egyetem képvisel. Tehát, hogy van egy vállalása az egyetemnek, egy értéktartománya, azon belül vannak viták, ott hívjanak meg politikust, és legyen nyílt ez a dolog, semmi gond ezzel. Azon kívül viszont ne jelenjenek meg. De az egyetemnek nem az a fő funkciója, hogy minden politikai vélemény megjelenjen, azok a vélemények jelenjenek meg, amelyek vitaképesek, amelyek koherensek azzal az értékvilággal, amelyet az egyetem képvisel. Ezen belül lehet konzervatív, liberális, szociáldemokrata és sok minden, még akár radikális is bizonyos értelemben, de biztos, hogy nem hívnék meg egy roma integráció kérdésében egy olyan pártot, amelyik nyíltan rasszista. Az emberi személyiség az egy, és ilyen szempontból nem feltétlenül osztható, az nem kérdés egyébként, hogy lehet disztingválni a különböző szerepeim között, de azt mondani, hogy egy szerepem az nem befolyásolja az általános véleményemet, az általános értékeimet, az egyszerűen hazugság, és nem jó, hogyha ilyen hazugságokra kényszerítjük. Egy nagyon beszédes helyzet volt, amikor a Corvinuson volt egy ilyen politikai vitasorozat, és elhívták életükben először jobbikos képviselőket is, konkrétan akkor a Gaudi Nagy Tamást, akinek egyébként jogász a végzettsége, egy vitára Navracsics Tiborral, és akkor volt egy egyetemi hallgatói csoport, akik ilyen ki a jobbikkal az egyetemről, most nem tudom pontosan mi volt a transzparens, meg a pólóra fölírva, amit hordtak, de ugye ez volt a lényege, hogy elképesztő dolog az, hogy a Jobbikot egy általuk egyébként neonácinak tartott pártot, amivel egyébként egyet tudok érteni, beengednek az egyetem falai közé. És ez nem volna szabad. És szerintem nem az a baj, hogy beengednek
akkor még aztán pláne antiszemita, nyíltan rasszista, nyíltan homofób, nyíltan kirekesztő, antidemokratikus pártot az egyetem falai közé. Tekintettel, hogy egyébként akkor ők már egy parlamentben képviselettel rendelkező, frakcióval rendelkező párt voltak. Tehát nem az a baj, hogy beengedik az egyetem falai közé, hanem a probléma az volt, hogy egyrészt gyenge volt a vitapartnere, Navracsics Tibor, tehát nem tudta igazából a megfelelő kérdéseket és a megfelelő ellenérveket betolni a vitába a Gaudival szemben. És még nagyobb baj volt az, hogy igazából a hallgatóknak nem volt lehetőségük, vagy lehetőségük nem volt, vagy nem tudták azt megvalósítani, hogy jól éljenek a lehetőségükkel, hogy érdemben vitassák a Gaudi nagy által képviselt propagandaszöveget. Tehát szerintem soha nem az a baj, hogyha vitába bocsájtkozunk akár a legszélsőségesebb nézetekkel is, amennyiben egyébként azt annyira fölkészülten tudjuk tenni, hogy valóban megtörténik az a helyzet, ami szerintem nagyon fontos, mert egy kreatív konfliktus van benne, hogy így nagyon egyértelmű válik az, hogy mitől rossz szellemi konstrukció mondjuk az antiszemitizmus, mitől félrevezető, hamis, megbélyegző és működésképtelen konstrukció a rasszizmus, és így tovább, és így tovább. Szerintem ez nagyon fontos, mert hogy ez egy olyan közönség, akik az egyetemisták, főiskolások, akik még viszonylag kevéssé vannak kiszolgáltatva, hát most az aktív dolgozó réteghez képest pártpolitikai érdekeknek, vagy kevésbé, mint aztán majd lesznek néhány év múlva, és sokkal keményebb kérdéseket, sokkal újabb szempontokat tudnak behozni egy csomó esetben, és hogyha van valamilyen vagy releváns tudása egy pártpolitikusnak, vagy egy nagyon fontos nézőpontja, amit más nem tud átadni, vagy pedig belemegy abba, hogy nyílt vitában, vagy kérdések formájában őt konfrontálják dolgokkal, meg kifaggassák dolgokról, akkor ennek kifejezetten van értelme. Az, hogy valaki oda menjen egy egyetemre, és ne lehessen tőle, nemhogy kérdezni, de ugye az szokott lenni a struktúra, hogy kérdezni szabad, hozzászólni nem, ez szerintem eleve egy marhaság, tehát lehessen hozzászólni is, ez egy nagyon fontos dolog, akkor is akárhogy moderáljuk a beszélgetést, de ha mondjuk előre leadott kérdések vannak, akkor ez egy ilyen bebiztosított helyzet, annak én nem látom értelmét. Tehát az akkor ilyen arcfényezés, és annak semmi keresnivalója egy egyetemen. Ha kibérelik a termet és cserébe fizetnek az egyetemnek, akkor lehet, persze, akkor azt tessék az oktatástól elkülöníteni, amúgy szerintem nincs ott helye. De ha belemegy a konfrontációba, akkor bőven, sőt, azt kell is. Lehetőleg úgy, hogy akkor ne egy-egy irányzatnak a képviselője legyen, hanem akkor legyenek szisztematikusan meghívva a mindenféle nézőpontú emberek.